A külhoni családi vállalkozások évének pályázati rendszerében bárki részt vehet, aki ilyen típusú vállalkozást tart fenn. Nem kizárók a Prosperitáti Alapítvány pályázatain való korábbi részvétel. A Muzsai Dani János már kétszer pályázott az alapítvány kiírásaira. Most érdeklődik a külhoni családi vállalkozások évének lehetőségei kapcsán is. Február 4-én volt 10 éves a cégünk, úgyhogy szódavízzel foglalkozunk, ezt csináljuk. Pályáztam már egyszer, a filtereket kaptuk a vízre, mert mi felénk elég rossz a víz. Viszont most még egyszer próbálkoztam pályázni, azt szintén megkaptam, most vadonatúj gépeket kaptunk. Számos családi vállalkozás működik Vajdaság szerte, amelyek az új tematikus évnek köszönhetően helyzetbe kerülnek, fejlődhetnek, ezáltal pedig munkahelyteremtéssel segíthetik a szülőföldön való boldogulást. Séta Árpád nyomdaipari vállalkozást vezet, célja annak bővítése. Szeretnénk tovább bővíteni a gépparkunkat, ez azt jelenti, hogy akkor a palettánkat is tudjuk növelni, és ennek folytán szerintem munkánk is több lesz, illetve szintén a saját gyártásunk tud bővülni majd. A Magyar Nemzetpolitikai Államtitkárság körútjának első állomása Szabadka volt. Pásztor István, a Vajdasági Magyar Szövetség elnöke szerint a helyszínválasztás nem ok nélkül történt. Ez nem a véletlennek a műve, hanem annak a teljesítménynek a következménye, amit a Vajdasági Magyar Közösség az elmúlt években térség és gazdaság fejlesztésé elképzelésben és annak megvalósításában produkált. Én örömmel vettem a tavaly december 1-i máért ülést, amikor úgy döntöttünk közösen, hogy az idei év az a családi vállalkozások éve fog lenni. Azt gondolom, hogy ez egy logikus építkezésnek a következő fázisa. Az elmúlt időszakban a nemzetpolitika új alapokra helyeződött, jelentette ki Potápi Árpád János, magyar nemzetpolitikáért felelős államtitkár, aki előadásában az idei tematikus év fontos tudnivalóit vázolta fel a rendezvényen megjelent érdeklődőknek. Az idei tematikus évre 1 milliárd forint áll rendelkezésre, amelyből 600 milliót a családi vállalkozók támogatására fordítanak, 230 milliót fiatal vállalkozók ösztönzésére, még a maradék 170 milliót a kísérő programok finanszírozására fordítják. A pályázatokat még nem írták ki, de legkésőbb júliusig ez megtörténik. Ami biztos, hogy benne lesz az egyik döntő kritérium, az a magyar állampolgárságnak a kérdése, legalábbis azokon a területeken, ahol a magyar állampolgárság elérhető, és emiatt senki semmilyen negatív meghurcoltatást nem kell, hogy elszenvedjen. Lehet, hogy azt is meg fogjuk tenni, hogy megnézzük, hogy eddigiekben milyen módon kötődtek már a különböző pályázatainkhoz. Megpróbáljuk a párhuzamosságokat is kiszűrni, de természetesen mindazokat itt is kapacitáljuk, akik esetlegesen már a nagy gazdasági programnál pályáztak, csak más módon itt is esetlegesen gondolkoznak, tehát ez nem kizáró feltétel a Vajdaságba. A szerdai szabadkai eseményen a vajdasági érdeklődők a felelős családi vállalatokért Magyarországon Egyesület családi nagyvállalatainak képviselőivel és a helyi családi vállalkozások képviselőivel konzultálhattak, valamint arról tájékozódhattak, hogy a családi vállalkozások sikeres működéséhez milyen eszközök szükségesek. A Nemzetpolitikai Államtitkárság körútja több Kárpát-medencei területen folytatódik, egyebek között Komáromba, Eszékre, Lendvára, Beregszászra és Csíkszeredára is ellátogatnak majd.